vagyok ezért. Addig is, hogyha nagyon a meleg, vegyétek a sört, jegyétek a flekken meg a micset. És még egyszer hangsúlyozom, van tombola, amit enyhe 15 le, és egy ingyen sör van még hozzá. Ha nem is nyersz, kapsz egy ingyen sört, és este 23 és 24 óra között parád és hajtással a versenyzők. Tiszteletüket elvállalom. Fogatok, nagyon örvendek, hogy ilyen szép számmal összegyűltek erre a versenyre. Tapsal köszöntjük őket. Zarka Eduárd is megjelenik a pályán. Hazai ők is körülben. A versenyről pedig tudni kell, hogy egy összetett pályán lesz végre. Akadályban kettő benne, akadályok 16 akadályhajtó pálya jellegű akadályok vagyis tornák vannak benne. Fogadás összesen 30 cm van ráadva szélességben. Ezt kell teljesíteniük a versenyzőknek. És Ugron Attillát a pályán. Sok szerencsét kívánunk nekük parád és fogatukkal a versenyben, és a pályamestert igen jelzi, hogy indulhat, tehát Ugron Timea a starthoz indul. Egyes akadályon nyugodt ütemben sikeresen áthalad, ügyesen fordul rá a kettésre. Átjut rajta, van egy nagy térés a 3-asig, kissé nehezen, veszélyes az első labdára is. Lepült, de hát Ugron Timeának nagyon nehéz feladata van, mint ahogy említettem, kezdő versenyzőként elsőnek kell induljon. 4-es akadálynál is labdaverés, de hát minden kezdet nehéz. Az 5-ös akadályon jutott át szerencsésen Timea, 6-os összetett akadályban. És balra, kissé nehezen, de sikerül nekik. Következik a 7-es akadály. Akadályhajtás jellegű hollás akadályról van szó. Amelyet sikeresen lesz, és akkor jön a 8-as akadály, amely maraton jellegű összetett akadály. A, B, C és D kapukkal, amelyeket az ABC során, betűnek sorrendjében kell meghajtani. Nem szabad téveszteni, nem szabad más sorrendben meghajtani, mert abban az esetben a versenyző kizárják a versenyből. Viszont a jönnek, Timeának szólfogadónak nem látom ezt a szépen, kis összekeveredett ide, de túl lesz a normék, hogy lesz jó. Következik a 9-es akadály. Nyolcas akadályok ugyancsak nehéz feladatnak bizonyulnak Ugron Timea számára. Szerencsésen kilépett belőle.
Kapu következik. Megpróbálja az időben elmaradásán. Ponton, sajnos a tízes akadályt is. 11-es, szintén 12-es összetett akadály, nem nagyon sok előző szerencsésebb indulatnak következő kapun. Az A-kapu megvan, közeledik a B-kapuhoz, balra, lassan, biztosan sikerül neki. A következő Neo. B-kapu sikeresen megoldja. Kezében van. Hivatalos versenyeken természetesen lehetne tenni, viszont a mi versenyünkön nincs benne. És mi a 14-es kapu sikerült átvenni, és 15-esen annál kevésbé, 16-os kapu előre. Megkérjük a közönséget, és köszöntjük Ugron Tőját és vele együtt Ugron Attillát. Szerencsésen befejezték a versenyt, és pálya készen van, indulhatnak. Lendületes hajtással indul a pályára Szőcs Attila. Jó ütemben halad tovább, az első akadály is a szerencsésen vette. Rutinosabbnak tűnik a versenytől, amikor ugyanez a benyomás megmarad a verseny végéig. Az 5-ös akadály következik. Ismeretével nem könnyű dolog, kezdjük megtanulni a pályának, akadályoknak a helyét. Rutinos versenyzőknél ez nem szokott gondot okozni, viszont és az versenyen nem vett részt, hanem változnak a gondot okozni. Akadályainak fontos megszállása. Kapuk következnek. Jobbra tenyésztett, attól az időtől tenyésztett lófajta, és császári udvar számára volt kitenyésztve, könnyű fogadolásra és lovaglásra, erre a célra mai napig is kiválóan alkalmas az a lófajta, rengetegen világbajnokságokat, fogadható világbajnokságokra gondolok elnyerni a 11-es akadályba, az összetettő maraton.
Eduard építi a család hírnevét. Kökösből érkezett Barta Eduard, Mikkel és Fritzi nevű 3 éves méncsikóival. Kipróbálja őket ezen a pályán. Már hajtáson is látszik, hogy rutinos versenyző hajtja ezeket a lovakat. Reméljük, hogy az ő rutinja a csikók rutintalanságát korrigálni tudja, és jó eredménnyel fog tovább haladni. Igen, indulhat Barta Eduard a starthoz közeledik, és ezennel el is indította, fogatokkal is versenyzik. Barta Eduard, már is 9-es kapon hajt át az 10-eshez. Második összetett akadályban hajt. Bonyolult fordulatokat, gyors fordulatokat kell vegyen. A rendület az majdnem semmit sem veszít. Gyors fordulatokat vesz. A kapot is egy rövid változattal oldja meg, és már is következő akadály irányába változnak lovai. 13-as kapu van előttünk, és előtt 14-es kapu jobb. Gratulálok! A pályán a pálya készen áll, úgyhogy Váncsa Jenő ezennel a pályára hajthat. Tudatában a és a Leo lovakkal, ezzel el is kezdte. Ő már egy rutinosabb versenyző. Ez még a versenyzés, kettős akadályommal túl közeledik a 3-ashoz. Viszonylag lendületes hajtással közeledik a 4-es akadályhoz Váncsa Jenő.